Itt remélem Domi a horgon. Itt egy elég... Hát nem. Ez nem jött be. Eléggé ínséges nap. Itt ez a mai. Egy sügér. Mondok itt egy pár szösszenetet, meg egy részletet majd itt a dologról. De nem egyszerű itt a peca, itt a mai napon. Érdekes volt a kapása, bár mai napon nem rá számítok és nem rá PC-zek. Na de jöjjön a részlet és a beszámoló, hogy hol vagyok, mit csinálok, merre vagyok. Mert itt ez most itt az agyván egy elég érdekes sztori. Na lássuk! Na hát a tájból már sokan észrevettétek, hogy bizony ez itt most az agyva, és az agyvának egy, hát úgymond fentebbi szakasza. És itt most már egy 10 kilométeres séta után vagyok. Itt évelején még elég hideg a víz, ilyen 6-7 fok. És itt mondom, a detektor pálcának a tesztje véget, meg úgy volt is kedvem ugye az első jó idők gyanánt itt bele-bele nézni az agyvába, hogy mi és mi nincsen itt most a vízben úgymond. Egy 10 km séta bennem van, és itt a 10 km után még itt mondom a hídnál megállok, de lehet, hogy mutatom itt mindjárt máshogy a történetet. Na, így egyszerűbb lesz. És el is mondom, hogy mi itt a sztori. Ugye éveleje van, és itt éveleje véget mondom. Leszoktam jönni ide az agyvára, és az agyván a domolykókat évelején megszoktam ugye nézni, hogy van, nincs. Itt ugye évelejének ez a hala nálunk, itt az agyván. És még ilyenkor nem wobblerrel, ugye a hideg víz miatt és véget, hanem plastikcsalikkal, ilyen kis lárvákkal és ténylegesen kis plastikokkal. Hát ha ugye bejön itt a dolog, mindig első ízben ugye, amikor még a domolykó ugye lent tartózkodik, ténylegesen a vízrétegnek az alján ugye a hideg víz véget, akkor én mindig ilyen kis plastikokhoz szoktam nyúlni, és kis plastikokkal szoktam kergetni ezt a halfajt. Több-kevesebb sikerrel, mert nálunk azért annyira nem egyszerű pályák vannak, ha mondhatom így, és így gondolok is rá, mert ténylegesen annyira nem egyszerű pályák vannak. Ahogy most még ugye hűvös a víz, így első ízben nálam is ilyen kis tanták, kis twisterek kerülnek föl. Most egy ilyen 2 incses sárga tanta, ami első ízben fölkerült. Egy 10 kilométeres kört mentem itt a város fölött. Halat nem sokat láttam, ugye ez a évelejének meg a hideg víznek az átka. Ahogy mondtam is, hogy ilyenkor még bizony a hideg víz miatt a domolykó és a jász is ugye a vízrétegnek ténylegesen az alján helyezkedik el, és itt táplálkozik, és a vízréteg alján kell őket keresni. Nem egyszerű őket ilyenkor megfogni, sőt, szerintem az egyik legnehezebb szezon, mert ugye nyáron kis támolygóval vagy kis wobblerrel
a látott halat, akár a látott halat ugye könnyebb megdobni. De most ilyenkor ugye ténylegesen a vízréteg alján az akadók és fák között kell hát úgymond kapirgálni, hogyha úgy nézzük, mert tényleg az ajzaton kell keresgélni itt a halunkat. Plusz itt ugye a melegedő vízvéget ugye hozzá kell tenni, hogy ezeket a langókat, ténylegesen visszaforgókat, langókat érdemes felkeresni és megdobni. Ugye itt a langó, hát úgymond az melegszik jobban, és ilyenkor még a halaink is kicsit lassabbak, mint nyáron. Ugye nyáron ugye ezért jobbak ezek a akár gyorsan vezetett, vagy gyorsabban cikázó wobblerek, és akkor ugye a felgyorsult meleg vízben, a felgyorsult halat ugye a meleg vízben ezekkel a csalikkal tudjuk becsapni, viszont most itt hideg vízben tényleg ilyen lárvákkal és apró plastikokkal érdemes próbálkozni, szerintem. Additív itt az agyba véget, ugye a domi meg a jász között ugye a kis plastik véget a sügér, amit láttatok is a videó elején, de hát hogyha összejön itt ez a jász vagy domi. Minden év nálunk rapszódikus, ugye a Tiszának a áradása véget, ugye ez a szakasz rapszódikus, és ha egy meleg időjárással jön itt a évelei áradásunk, akkor brutál mennyiségű hal fel tud úszni, ugye? Viszont most egy hónapja ilyen hideg áradás volt, és itt a hideg áradás az mindig rossz szokott lenni. Nekem az a tapasztalásom és tapasztalatom, mert az viszont leviszi a halat vissza a Tiszába, és mivel leviszi a halat, ezért még nehezebb ugye kicsikarni azokat a áhított kapásokat, de majd ahogy melegszik az idő, majd csak megmutatják már ezek a jószágok magukat, és remélem egy pár felvételt lehet majd itt a meleg vízben is csinálni. Mondom, ez itt még nagyon az év eleje, itt a szezonkezdés és szezonkezdet, szóval ez itt hát úgymond még nehéz kenyér, mondjuk így, mert annyira nem dúskálunk itt most halban az agyván. Mondom, amit én ilyenkor szoktam csinálni, tényleg az a sodortatás ezekkel a kis plastikokkal. Ezt úgy kell elképzelni, ugye, van itt az agyvának egy minimális áramlása, és a minimális áramlásba kell úgymond ezeket a apró lárvákat úgymond így arrébb sodortatni. Hasonló ez amit már egyszer bemutattam, görgetés, és tényleg így kell a apró kis lárvát tényleg így a vízen elsodortatva, arrébb téve. Ha lehet és megtaláljátok, akkor az ilyen homokosabb vagy márgásabb részeken itt a napon arrébb sodortatni, és itt a sodortatásban, ahogy megy arrébb folyamatosan ez a kis lárva, akkor ezt csípi el ugye az ilyen langókban a domi vagy a jász. Azért mondom, itt a sztori ilyenkor évelején itt az agyván ennyi szokott lenni, és ez az évkezdet, aztán ahogy megyünk majd bele itt a dolgokba és a melegebb időjárásba, meg ahogy ilyen 10-12 fok fölé emelkedik majd a vízhőfokunk, akkor meg jöhetnek majd itt a kanalak meg a wobblerek. Ahogy említettem is, ugye van vízfolyásunk, már annyira nem, szerencsére annyira nem húz a víz. Így egy 2 grammos ilyen mustard Ultra Point fejre tűztem meg most ezt a tantát. Előtte egy PE1-es Grand Max FX, hát ilyen jó 80 centis fluorokarbon van betéve, ez szükséges, és egy PE03-as fonott. Lehetne itt monofil is, ugye sokan monofillal kergetik itt a
a domit meg a jászt. Én jobban szeretem ezt a vékony fonottat, mert ténylegesen könnyebben ül a jigünk, és így mivel könnyebben ül, gyorsabban le lehet rakni az aljára, akár kisebb grammú jig fejjel is. Szóval én emiatt használok fonottat ezen a pecán is. Mondom, itt a Domolko ugye a balinhoz hasonlóan brutál kirohanásokat tud csinálni, és ilyen kis csalikkal, kis finom csalikkal, meg vékony pecával, ugye sokan a monofilt kedvelik, ugye a nyúlás a véget, mert mondom, wobblernél lehet, hogy én is azt raknék, de most a jignél ugye én direkt vékony fonottat raktam, ugye, hogy még gyorsabban süllyedjen le, és el tudja mérni tényleg az ajzatot, és ott tudjam így sodortatni a csalimat. No, a peca meg egy mustard detektor, amit most már egy pár ízben tesztelgettem, meg próbálgattam. Zagyvára egy kellemes pálca, ugye ilyen parafa betétekkel, meg tényleg egy elegáns, ilyen barna dizájnnal. Egy jó kis rugalmas pálca, az ilyen apró jigekhez és apró wobblerekhez tényleg egy nagyon kellemes kis meglepetés, úgymond a mustardtól, mert tényleg pozitív meglepetés lett itt, és tényleg ilyen kis folyós pecára szerintem nagyon kis kellemes peca, és ez áll ennek jobban, mint amire a Desedán próbáltam legelőször, ugye, amikor megjött, ugye bele lett kóstolva itt a apró jigges süllőzésbe, de inkább ennek ez a domis jászos karaktere van, ilyen kis apró plastikhoz, például erre a sodortatásra is teljesen jó, mert tényleg érzékeny az egész blank, lehet érezni az összes ilyen kis apró föld alatti játékszert, ami mellett meg tud állni a domi, meg be tud állni a domi. Szóval ez tényleg kellemes ez a peca, kellemes csalódás. Bár még azt a bődület nagy halat még nem akasztottam meg vele, de ami idáig kapás volt rajta, meg most már elég sok óra peca benne van, az alapján azt mondom, hogy tényleg kellemes csalódás és pozitív ez a peca. Aztán hát ha ledurrantja itt valami még a mai napon, aztán a határait is górcső alá lehet vetni, meg be tudok erről számolni. Mondom, hát ha lesz itt még valami Domolko vagy jász. Most is volt egy apró csípésem talán. Na, szóval itt ez a hidegvízi évelei szösszenet az első blikre ennyi. Mondom, itt ennek a lényege, hogy ilyenkor a hideg vízben, ugye még a wobblerekhez én nem szoktam nyúlni, és szerintem még annyira nem is érdemes. Majd ha ilyen 12 fok fölött vagyunk, meg leszünk, azoknak majd akkor fog eljönni az ideje. Mondom, ezek a tanták, ezek a lárvák is jók, én szerintem, meg a pici men's twisterek is, meg különböző ilyen féregtestű, meg lárvatestű plastikok. Szóval ezeket érdemes ilyenkor jig horogra tűzni. Jigben megmondom, ez a 2 g, 2-3 g, amiben én ilyenkor szoktam gondolkodni. És a lényeg, hogy ugye vékony legyen a fonott, meg vékony legyen a fluorokarbon, hogy gyorsan süllyedjen tényleg az ajzatra a csalink. Mondom, itt ez a Seaguar PN03, ezt is most már 2 éve nyúzom, és ez is marha jól süllyed. Szeretem ezt a zsinort. A flurók is teljesen jók ehhez a pecához. Na, így ebbe a szösszenetbe én ennyit szántam. Hát, ha lesz itt még valami pikkelyes hal, amit meg tudok mutatni, hát ha összejön itt valami, aztán ha lesz hal, akkor ezt látni fogjátok, ha nem, akkor köszi a figyelmet. Hát ha valakinek itt a hideg vízben ez is támpont volt, hogy merre, hogy keresse itt az évelei első halakat. Na, kövi adásban találkozunk, aztán hát ha lesz itt még valami csoda, akkor meg arról beszámolok. Na, köszi a figyelmet, sziasztok!